Jó estét mindenkinek itt DeFi Hungry mai livestreamében. Gondoltam, bejelentkezek nektek, hiszen nagy nap a mai, abszolút nagy nap a mai, és én azt látom, hogy ez talán ennek az évnek az egyik legfontosabb FOMC meetingje, ami ott elkezdett intézményesedni az egész kriptoszektor, nagyon nagy kihatással van a döntéseinkre, és nagyon-nagyon üdvözlök mindenkit itt ezen az estén, hiszen itt egy beszélgetés formájában szeretném megtartani veletek ezt a livestreamet. Ugye már a Fox Business-en fogom nektek streamelni itt ugye magát az FOMC meetinget, szóval nagyon nagy taps mindenkinek, aki itt van. Köszönöm szépen, hogy itt vagytok. Hogyha tetszik ez a livestream, köszönöm azt, hogyha lájkolnátok, illetve hogyha még nem lennétek feliratkozva, és részesülni szeretnétek ilyen videókban, akkor mindenképpen megköszönöm azt, hogyha feliratkoznátok. Ugye a tegnapi streamre kitérve, tehát ugye tegnap is volt egy kezdetleges stream, amit szerettem volna indítani, és ez pontosan arról szólt, hogy a jelenlegi árfolyamot, a jelenlegi piaci helyzetet tudjuk egy kicsit értelmezni, és pontosan azért hoztam nektek ezt az érdekes újságcikket, vagy hát hogy is mondjam nektek, inkább a médium cikket Arthur Hayes-től, aki esetleg Arthur Hayes nem ismeri, vagy nem tudná azt, hogy pontosan, hogy ő kicsoda, akkor csak akarom ugye mondani, hogy ő a BitMEX egyik társalapítója. BitMEX az egy leverage trading platform volt, vagy hogy még mindig az, és működik, és nagyon érdekes, mély cikkeket szokott írni, mind gazdasági eseményekről, mind pedig ugye a kriptoszektorról, tehát nagyon-nagyon érdekes levezetése volt itt annak, hogy tulajdonképpen most a világban mi zajlik, miért látjuk azt, hogy az Amerikai Egyesült Államokban a kamatemelések esetlegesen a mai napon nem folytatódhatnak, vagy enyhülhetnek, és erre is ki szeretnék térni. Ugye nyilvánvalóan, aki ezt a cikket meg szeretné nézni, mindenképpen ajánlom, hogy nézze meg, ez egy angol nyelvű cikk. Egyébként ennek a videónak a végén ki fogunk térni azokra a fontos témákra is, mint a CBDC-k, vagy így a videó közben, amik egyébként itt a Ripple emelkedésének tudhatóak be talán, hogy nagy valószínűséggel a mai beszéden, amit ugye Jerome Powell fog majd nekünk itt prezentálni, nagy valószínűséggel ezek is fontos szerepet fognak kapni, hiszen úgy látjuk, hogy közeledünk ehhez a fontos mérföldkőhöz, hogy ez a stablecoin, illetve a stablecoinok mögötti rendszerezés, ez a nagyon fontos kontroll megszülessen itt az Amerikai Egyesült Államokban. Tehát ez egy nagyon-nagyon-nagyon érdekes FOMC meeting lesz. Én azt gondolom, hogy figyelnünk kell, kifejezetten azért is, hiszen meghatározó lehet itt Jerome Powell-nek a beszédében az, hogy mi várható a közeljövőben. Azt látjuk pontosan jól, hogy a piacok mit áraznak be, azt tökéletesen jól látjuk, hogy igazából a piacok nagyon-nagyon bikás momentumot kezdtek el fölvenni, amik ugye annak tudhatóak be, hogy nagy valószínűséggel a 25 bázispont fog itt életbe lépni, tehát a 25 bázispont az, amit látok, hogy itt tényleg a piacok kezdenek beárazni. Most szeretnék nektek mutatni egy nagyon érdekes liquidity heatmapet, csak azért is, mert ne felejtsük el azt, hogy nagyon sok projekt indítja ugye ezen a héten azt a fontos termékét, mint például ugye az Arbitrum is. Tehát az Arbitrum is, illetve a Zero Knowledge technológiát indítja maga a Polygon Matic is. Tehát rengeteg olyan dolog lesz itt ezen a héten, amit én azt gondolom, hogy nem hiába terveztek be ezek a cégek a mostani hétre. Szóval nekem továbbra is az elvárásom, hogy igen, pozitív híreket fogunk kapni, ami rövid távon pozitív szerintem magára a piacra tekintve, és mindjárt bele is ugrunk azokba a dolgokba, amik kiválthatták ezeket a döntéseket, amiket most itt fogunk látni. Tehát ugye visszatérve erre a cikkre, röviden és tömören annyi a lényeg, hogy igazából a II. Világháború óta zajló államadóssági problémát ebben a kötött fiat valuta rendszerben szeretnék ugye megoldani, és ez alapján a cikk alapján ugye azt tudom nektek mondani, hogy tehát a bankok felé az állam egy olyan programot vezetett be, amit úgy hívnak, hogy BTFP, ami nem azt jelenti, hogy by the FP volt, hanem azt jelenti, hogy Bank Term Funding Program, ami azt jelenti, ami ebben a cikkben nagyon szépen le van írva, hogyha egy bizonyos probléma lép fel a bankoknál, mégpedig egy likviditási probléma lép fel a bankoknál, akkor azt nagyon-nagyon könnyen, illetve kötelezően ki kell pótolnia az államnak. Ez hogyan történt meg? Itt vissza kell mennünk az időbe.
egészen pontosan a COVID-19 pandémiáig, ahol is ugye az történt, hogy a COVID-19 pandémia alatt egészen pontosan egy olyan környezetet láthattunk kint, ahol ugye bizonytalan volt az, hogy például bankok ki tudnak adni hiteleket, finanszírozásokat, és ugye ezt a üzletformájukat nem tudták folytatni, tehát úgy döntöttek, hogy inkább egy nagyon-nagyon alacsony rizikójú befektetési formát fognak választani, abból a pénzből, amit egyébként itt a quantitative easing alatt, amit láthattunk ugye a Covid alatt, az azt jelenti, hogy ugye emberek számlájára különböző utómódon valamilyen segély formájában pénzt tudott adni az állam, és pontosan ezeket a pénzeket döntött úgy a bank, hogy szeretné akkor valahogyan felhasználni. Voltak emberek, akik egyébként ugye kriptóba vagy egyéb más investmentekbe fektettek be, illetve azt láthattuk, hogy itt láthatjuk a legdurvább bull marketeket, mind kriptóban, mind pedig ugye a tőzsdéken, tehát beszéltünk itt különböző részvényekről, beszéltünk itt természetesen az S&P 500-asról, különböző tőzsdeindexekről, akkor érték el az all-time high territóriumjukat, mikor a Covid után, illetve a Covid következtében a quantitative easing miatt rengeteg likviditás került a piacba, és hát itt is láthatjátok, hogy a Bitcoin esetében itt értük el ezt a 65 000-es, majd 69 000 dolláros csúcsot, azért, mert rengeteg pénz volt kint ugye az embereknél. Könnyű volt a pénzhez hozzájutni, könnyen kaptál olcsó hitelt, alacsony kamatra, viszont ennek a levét ittuk most ugye az elmúlt másfél évben, hiszen 2021 novemberében úgy döntött az Amerikai Egyesült Államok, illetve sok más állam, nem csak az Amerikai Egyesült Államok, hanem ugye Európa is, megsínlette az infláció hatásait, hogy elkezd kamatot emelni, és itt láthatunk egy gyönyörű szép bear market kezdetét. Tehát ez a bear market elkezdődött, és ennek a következtében most azt látjuk, hogy lassan kezdünk annyira lelassulni a gazdaságot tekintve, hogy az Amerikai Egyesült Államok egyszerűen már nem szeretné, vagy nem tudja folytatni ezt az agresszív kamatemelést, amit itt láthattunk. És én azt gondolom, hogyha visszamegyünk itt az időben, megnézzük például szimplán csak a dollárnak az erejét. Ide mindig a Dixie chartját szoktam megnyitni, vagy a Dixie chartját szoktam hozni, mint példa, hiszen a Dixie chartján láthatjuk azt tulajdonképpen, hogy amióta elkezdték a kamatot emelni, ugye itt azóta egy nagyon erős impulzív emelkedést láthattunk magának a dollárnak a dominanciájában, erejében, és ugye itt kicsúcsosodtunk egészen pontosan 2022. szeptemberében itt 114 pontnál, ahonnan is ugye elkezdtünk ereszkedni. Most ez az ereszkedés itt, illetve az a kérdés, hogy a dollárnak az ereje, a dominanciája meddig tud megmaradni a következő években, azt gondolom, hogy egy olyan téma, amiben nagyon mélyen bele tudnánk menni, és itt én azt gondolom, hogy a világ átrendeződéséről is tudnánk már beszélni. Most ebben annyira nem szeretnék belemenni, de én azt látom, hogy országok egymással már nem úgy háborúznak, mint régen, hanem itt tulajdonképpen egymásnak a valutáit szeretnék ugye legyengíteni, a vásárlóerőt szeretnék legyengíteni, és különböző más ipari outputban mért erőfitoktatást láthatunk. Most a mai témánk minket kriptósokat az fog érdekelni, hogy vajon milyen folytatása lesz itt a piacnak, és meg kell értenünk azt is, hogy igazából az a érdekes narratíva, amit látunk kint magában a banki szektorban, az hogyan tevődött össze. Tehát ugorjunk is vissza megint ebben a cikkbe, és nézzük is meg azt, hogy pontosan a BTFP Bank Term Funding Program alapján hogyan is ment itt tovább ez a COVID-19-es krízis. Ugye ez a COVID-19-es krízis úgy vagy olyan üzletekbe kényszerítette a bankokat, hogy ezek a bankok úgy döntöttek, hogy különböző értékpapírokat, kötvényeket fognak ugye vásárolni a megnövekedett likviditásból, amit egyébként ugye emberek helyeztek el a bankokban, tehát voltak olyan emberek, akik nem fektették be ezeket a pénzeket, hanem egyenesen behagyták a bankszámlájukon. Tehát, hogyha te behelyezed ugye a pénzedet egy bank számlára, akkor a banknak ugye van lehetősége ezt kiadni különböző hitelként, vagy bármilyen más befektetési módszere, vagy formába tudja ezt átforgatni. És amit láttunk, az az volt, hogy a bankok ebben a bizonytalan időszakban a nagyon jól teljesítőnek, vagy nagyon jó teljesítménnyel rendelkezőnek tűnő kötvényekbe és treasury-kbe helyezték el a pénzt, viszont ezeknek a treasury-knek, ezeknek a kötvényeknek, ezeknek a papíroknak a
hozama az egy nagyon-nagyon-nagyon deficites, deficitbe vágott át, és ugye ebben a deficitnek, ennek a deficitnek a következtében azt láthattuk, hogy most az elmúlt pár hónapban, évben a komoly kamatok miatt, amikor nagyon magas kamatok miatt, illetve a lassú gazdaság miatt egy nagyon-nagyon rossz teljesítmény, tehát konkrétan 620 milliárd dolláros mínuszt szenvedtek el a bankok, ami azt jelenti, hogy a befektetésük az egy mínuszban van. És ez most nekünk ugye ez könnyű elképzelni, hiszen hogyha kriptóba jöttél be mondjuk 2021-ben, és mínuszban vagy, akkor például egy olyan helyzetbe kerültek a bankok, hogy a befektetéseiket nagyon-nagyon komoly mínuszba kellett, hogy eladják. És miért kellett ezt eladni? Ezt azért kellett eladni, ugye, hiszen növekedett az infláció. Sajnos az embereknek, ugye az emberek arra kényszerültek rá, hogy ezeket a pénzeket elég erőteljesen költsék. Ez infláció hatása ugye úgy mutatkozott meg, hogy mindenre több pénzt kellett költened és egyéb dolgok. Most amit látunk az az, hogy ezen probléma olyan kihatásokra volt a bankokkal nézve, hogy ezeket a pénzeket ki akarták, hogy az emberek venni, vagy költöttek, vagy valamiért kellett a pénz, és ezért a bankoknak nem volt likviditás, és a bankok azt csinálták, hogy tulajdonképpen eladták ezeket a veszteséges befektetéseiket mínuszban. És most láttuk ugye ezeket a bankokat összedőlni. Tehát beszéltünk itt a Silvergate Bankről, beszéltünk itt a Silicon Valley Bankről, rengeteg bank ment csődbe, és ezeknek a csártyán pontosan jól látszik az, hogy tulajdonképpen egyik napról a másikra bankruptcy-t kellett ugye jelenteniük. Mit jelent ez a bankruptcy tulajdonképpen? Tehát hogyan láttuk azt, hogy ezek összeomlanak? Tehát milyen más formában lehetett ezt észrevenni? Ugye tudjuk jól, hogy a kint lévő nagyobb erők, hatalmak, nevezhetjük őket így is, mint például BlackRock, mint például JP Morgan Chase, nagyon-nagyon komoly short pozíciókat helyezett már egy jó ideje azokra a nyersanyagokra, mint például arany, illetve ezüst. És hát ezeknek az árán láttuk azt tökéletesen jól, hogy ahogyan likvidálták ezeket a bankokat, így ezeknek a pozícióik úgymond likvidálva lettek. Tehát a likvidáció hatására az történt, hogyha megnézzük szimplán csak a goldot, hogy egy hatalmas short squeeze-t kezdett ugye élvezni a chart. Ez a short squeeze egyébként nem csak az aranynál volt látható, hanem természetesen a digitális aranynál is, mint a bitcoin. És most sokan azt a teóriát hiszik, hogy itt is van a megoldás erre a banki rendszerre, itt is van a megoldás erre a nagyon nagy problémára, hogy tulajdonképpen omlanak össze a bankok, mindenki meneküljön bitcoinba, ami, mint mondtam nektek már az előző videóban, egy nagyon kedves gondolat, viszont én mindenképpen abba az irányba terelnék mindenkit, hogy igen, abszolút jó megoldás, de mindenképpen egy okos döntés BTC-ben hedgelni magad a jelenlegi fiat valuta rendszer ellen, hiszen self-custody az abszolút a jövő. A self-custody azt jelenti, hogy ugye saját magad rendelkezel a kriptóid fölött, az abszolút a jövőben mutató dolog. És azt is látjuk, hogy az emberek a digitális térben fogják élni az életüket, tehát itt beszéltünk ugye a Web3-as NFT-kről is, különböző dolgokról, tokenizációról, ezek mind, közben látom, hogy 25 bázispont lett végül a kamatdöntés, de azt kell mondani, hogy ez mind jövőmutató dolog, és ez mind fontos dolog. 25 bázispont, ami azt jelenti, hogy elkezdett rallizni a piac, nézzük is meg a bitcoint. Ugye én azt gondolom, és azt szeretném mondani itt, hogy senki ne higgye azt, hogy itt a piac most nyílegyenesen föl fog menni az égbe, $50,000 és lemaradt az egészről. Én azt gondolom, hogy bizony lehetnek itt váratlan fordulatok, és ezért is hoztam nektek egy érdekes liquidity heatmapet, ami azt mutatja nekem, hogyha a piackészítőket tekintjük, akkor itt nekünk lent $18,000 és $20,000 között igen komoly likviditásunk van, amit lemarhat a piac. Szóval, amit én gondolok az az, hogy a bitcoin dominanciát tekintve, ha visszamegyünk megint csak ide az időbe, akkor a 25 bázispont az most mindenképpen egy temporálisan bullish hír, de szerintem ez már be volt árazva. Szóval nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi lesz. Én egyébként,
ha most már technikai analízisről beszélünk, akkor innen $25,000 és $25,500 közül merném ezt kereskedni, de úgy tűnik, hogy a piac való igaz. Ezt még most korai megmondani. Ezeket az FOMC meetingeket sose szoktam ajánlani, hogy az ember megkereskedje. Én egyébként ide várnám le erre a 0,5-ös fibre, 0,6-os fibre a BTC-t, hogyha lejönnek, nagyon örülnék. Ugye nyilvánvalóan, hogyha ezt elveszítenénk, már bocsánat, hogy itt gyorsan így a téma közepébe vágtam, ha ezt elveszítenénk, akkor nyilván itt láthatjuk a következő FIB szinteket, amik megfoghatnák az árfolyamat, ugye 24,000, illetve $23,000 között, és ugye tudjuk jól a továbbiakat. Tehát ezeket a FIB szinteket mindenképpen érdemes lenne figyelembe venni különböző pozíciók felvételénél. Most Powell beszédét várjuk, ugye? Nézzük is meg, hogy mit akar mondani Powell. Úgy tűnik, hogy még itt nincs bejelentés, még nincs beszéd, tehát még egy fél óra, és indul is. Az adatok már publikálva lettek, tehát ennek nagyon örülünk. A CryptoCraft-en egyébként, hogyha az ember ezt használja, mindenképpen ajánlom, hogy használja. Egyébként ez a legújabb DeFi Hungary applikációba is be lesz gyönyörű szépen építve, hogy ezek a upcoming eventek láthatóak legyen, tehát tulajdonképpen a felhasználó igényeire lesz alakítva az app, úgyhogy teljes mértékben minden ott legyen kéznél. Ez egy ilyen aggregátorja lesz az összes olyan fontos toolnak, amit szerintem érdemes használnod akkor, hogyha kriptózol. Na, így is van. Aki nem tudná, hogy DeFi Hungary app az micsoda, a DeFi Hungary applikáció hamarosan letölthető lesz. Ez egy telefonos alkalmazás, amit arra készítek, hogy tényleg az összes olyan fontos toolt egyesítse, ami szerintem hasznos lehetnek felhasználók számára, akik kriptóznak, és ugye nyilvánvalóan onboardingban tudják segíteni, hogy mindenki, aki újan jön be kriptóba, az tökéletesen tudja ezt használni. Jó, oké. Visszatérve, ugye fél óra múlva beszéd, na most menjünk is vissza akkor gyorsan itt a gold price, silver price-ra, tehát azt látjuk, hogy minél több bank fog ugye kiesni, annál nagyobb a valószínűsége, hogy ezeknek a nyersanyagoknak az ára ki fog lövelni fölfelé. Tehát én azt látom, hogy egy ideig, óráig ez fog működni, viszont azok a nagyobb banki intézmények, amikben ugye eddig éltünk, ezek sajnos nagyon-nagyon abba az irány mutatnak, hogy ebben a rendszerben nem fognak tudni fönnmaradni. Tehát egy nagyon érdekes átállás előtt állunk. Én még nem merem kimondani azt, hogy a Bitcoin lesz itt az egyetlen egy asset, ami át fogja venni ennek a szerepét, de a self-custody mindenképpen egy pár év múlva, akár 5-6 év múlva sokkal előrébb fog állni. Tehát ez abszolút így gondolom. Na nézzük is meg gyorsan itt a nézőteret, akinek szeretne aki szeretne, nyugodtan kérdezzen, megpróbálok rá válaszolni. Üdv mindenkinek! Menjünk is rá XRP-re, jó? Menjünk rá XRP-re, mert XRP az a coin, az a befektetési eszköz, amit egyébként Magyarországon nagyon-nagyon sokan szeretnek. Ide hoztam is egy pár érdekességet, ami szerintem érdekes lehet számotokra, akik ugye XRP-ban hisznek, XRP-ban gondolkodnak, hiszen a CBDC témája, tehát érdekes lesz szerintem, hogy XRP hogyan fog viselkedni most, mi alatt Jerome Powell beszédet fog tartani. Ugye XRP egy olyan projekt, ami úgy látom, hogy valamilyen úton, módon, de összekötetésben lesz ugye ezekkel a Swift paymentekkel. Tehát nézzük is meg gyorsan ezt a cikket, ami itt van, hogy ez a Ripple Focus highlighted a Swift Plans ICO 2022 upgrade in March. Tehát ez a március, ez egy nagyon érdekes időszak számunkra, én úgy látom. És ahogy látjuk, nem is ezen, hanem ebben a cikkben azt látjuk, hogy nagyon-nagyon komoly fejlesztéseket hajtanak végre. Tehát ez a 2 cikk egyébként a Twitteren elérhető, tehát aki nem csatlakozott még föl esetleg a Twitterre, mindenképpen menjen föl. Minden link len van a videó alatt, illetve aki szeretne tőlem több tartalmat látni, szeretné tudni azt, hogy én most mit csinálok, mikben érdeklődöm, milyen airdropokra vadászok, abban
úgy tudok segíteni, hogyha nagyon egyszerűen feljössz az oldalamra, és itt a csatlakozás gombra kattintva megnézed a lehetőséget, de minden link nem van a videó alatt, és azt gondolom, hogy itt a videó közül is nagyon sok mindent fel tudsz használni arra, hogy a technikai tudásod tud fejleszteni magán a kriptoszektoron. Tehát nagyon-nagyon szuper. Oké, meg is nézem itt. Igen, tehát CBDC-k ennek a szektornak javulnia kell, tehát magának a stablecoin problémának javulnia kell kriptóban, tehát ez nagyon-nagyon fontos. És ami tényleg egy meghatározó változás lesz, az, mint már sokszor is említettem, egy olyan keretrendszer, egy olyan jogszabályokkal lekötött, nagyon-nagyon szépen kiépített út abba az irányba, hogy maga az egész nagyvállalati tőkék be tudjanak jönni végre kriptóba. Mert ebbe beszeretnének jönni. Tehát ez egyértelműen itt van. Twitter sem véletlenül lett megvásárolva. Twitter sem véletlenül jelentette be azt, hogy egy integrated payment solution szeretne megoldani, ahol egyébként maga a SafePal, illetve a Musk is nagyon fontos szerepet fog játszani. És hogyha Ripple-t meg szeretnénk nézni jobban, akkor én azt látom, hogy XRP végre kezd olyan utat mutatni, ami talán egy sikeres per, tehát egy nyertes pert jelent az SEC-vel szemben, illetve nagyon-nagyon úgy tűnik nekem, hogy valamit beárazott előre a piac XRP-t illetően. És XRP egyébként tökéletesen szépen reagál ezekre a Fibonacci retracement levelekre. Tehát én azt gondolom, hogy 0.41-től számomra érdekes lehet itt a következő időszakban. Sőt, lehet, hogy már most is. Szóval ezt fogom nézni. Ripple-el szemben tehát nem az én stílusom Ripple, de abszolút örülök neki a sikerének, hiszen ez nem csak a Ripple-t tekintve lesz egy jó hír, hanem az egész kriptoszektort tekintve lesz egy nagyon jó hír. Tehát nagyon-nagyon örülök neki, hogyha sikerrel járunk végre Ripple lesz, és megnyeri a pert, és tudunk egy normális, szabályzott úton, módon elindulni innen. Jó, meg is nézem a kérdéseket. Ugye nagyon sokan, tehát én azt vettem észre, Bitcoint tekintve, ha visszamegyünk a Bitcoinra, hogy most abszolút a piackészítők diktáltak itt az elmúlt hetekben, hónapokban. Alacsony volt a volumen, nagyon-nagyon kicsi volt a volumen, viszont azt se felejtsük el, hogy most nyáron nyílnak meg Kína kapui Hongkongot illetően, és ugye Hongkongban van az a szabályzás, hogy ott még átlag emberek, tehát állampolgárok, tehát természetes személyek nem tudnak kriptokereskedést folytatni, viszont azzal, hogy itt júniusban megnyílik a kapuja Hongkongnak kriptokereskedést tekintve, az abszolút bullish számomra. Ezért látom azokat a projekteket feléledni, legyen az akár a tagsági oldalon többször említett Lina is, illetve tegnap beszéltünk egy nagyon érdekes blockchain projektről, az 50. helyen lévő projektről, ami itt is van, mutatom nektek, a Conflux, ami egy államilag támogatott kínai blockchain projekt. Tehát ezeknek valószínűleg a következő hónapokban rengeteg jelentősége lehet, hiszen nagyon-nagyon-nagyon nagy tőke tud beáramlani potenciálisan Kínából, és ne felejtsük el azt, hogy Kínában most egy quantitative easing, tehát konkrétan quantitative easing megy végbe, ami azt jelenti, hogy szeretnék a gazdaságot megturbózni azzal, hogy pénzt pumpálnak ezekbe. Úgy, mint nálunk Covid után. Tehát ugyanez megy ott végbe, és azért Kínában szerintem sokkal erősebb volumen tudna beáramlani. Ami még számomra érdekes volt, ugye kínai projektek közül azok most rengeteg AI-kont lehetne említeni, különböző más projekteket. A legnagyobb hype-al rendelkező legújabb projekt egyébként ez a Space ID volt, az a mai napon launcholt el ugye magán a Binance-en,
és hatalmas kilövést élvezett. Én ebből is tervezek majd felszedni egy pár darabot. Ugye Space ID azt bonyolítja le, hogy tulajdonképpen agregálja az összes domain név vásárlási lehetőséget egyetlen egy projekten belül, ahol is ugye meg tudod vásárolni magadnak azt a digitális domain nevet, azt a blockchain épült domain nevet, amit például most ugye megszoktunk, hogy .com, .hu, .org. Na most itt .bnb, .arbitrum, .lth, és ugye azért az Arbitrum, hiszen Arbitrum, ne felejtsük el, hogy holnap launcholja el a saját coinját, ami egy nagyon-nagyon-nagyon nagy liquidity injection lesz, tehát nagyon nagy likviditást fog bevonni magára az Ethereumra. Tehát ugye nézzük is meg Ethereumot, hogy számomra egy szörnyetegként, tehát Ethereum egy nagyon-nagyon komoly, számomra egy nagyon-nagyon komoly és szerintem konzervatívabbak számára is vonzó befektetés lehet. Én azt gondolom, hogy a CBDC-knél Ethereum is nagyon fontos szerepet fog játszani, és Ethereum szerintem tekintve azt a rengeteg komoly tőkét, aki érdeklődik projektek iránt, kriptó iránt, első helyen van ugye Ethereum. Szóval nagyon-nagyon-nagyon-nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy mi lesz ebből. Azt akarom megnézni, hogy van-e kérdés, a questions and answer-t nézzük-e meg. Én azt gondolom, hogy megnézhetjük igazából. Ugye még egy 17 perc, és mehet is. Addig én megpróbálok kérdezgetni, és kicsit kitérni ilyen érdekesebb témákra. Jó. Sokan azt mondják, hogy long, short or long. Nagyon rizikós. Őszintén szólva, amíg Powell nem adja le a beszédét, addig én nem merek semmit mondani, meg amúgy is ez egy nagyon-nagyon rizikós. Tehát inkább shortra áll az embereknek a szénája, tehát bocsánat, hogy így fogalmazok, mert nagyon szeretném látni, hogy kilő a piac természetesen, de risk to reward ellenálláshoz közel vagyunk, és supporttól messze vagyunk. Tehát ez nyilván inkább egy tehát technikailag ez innen longolni az nagyon veszélyes lenne. Innen lehetne 25 000-től szerintem lenne észszerű megpróbálni risk rewardban egy longot, de nem biztos, hogy le fog jönni, tehát láthattunk már ilyet. Viszont ami nagyon érdekes az, hogy BTC gyakran megcsinálta azt, most nem azokról a CME gapekről fog beszélni, amiket lehagyott $9,000 és $12,000, hanem azokról a CME gapekről fogunk beszélni, amiket egyébként már témának vettünk a csatornán, és itt láthatjuk azt, hogy például ugye a régen említett CME gapünk 19.600 és 20.700 között, az be lett töltve végül is egy pár hónap után. Tehát visszajött, letöltötte, bezárta, milyen érdekes, ugye, ezt a BTC egy felkiáltójelet találjátok meg egyébként, és utána megint kilőttünk, ami nagyon-nagyon-nagyon érdekes volt, tehát innen, itt volt nekünk ez a hatalmas probléma, ahol is ugye az SVB, a Silicon Valley Bankben lévő pénzek és a Silicon Valley Bank csőd eljárása miatt egy olyan pánik alakult ki, hogy a USDC dipegelt, tehát levált az $1 rögzítésről. Ez ugye pont ezen a hétvégén volt, ahol is utána lévő nap azonnal, ugye hétfőn a hír bejelentésére, hogy ki fogják menteni a Federal Reserve ki fogja menteni azokat a bankokat, amik ugye csőd alatt vannak, ugye a BTF, Bank Term Funding Program alapján, így vissza tudták hozni a USDC-t, viszont a Bitcoin az nagyon-nagyon csúnyán elszállt, és hát pontosan itt hagyott megint egy gapet nekünk, 21.000 és 20.235 dollár között. És ami nagyon érdekes az az, hogyha visszamegyünk erre a cikkre megint csak, akkor azt láthatjuk, hogy a Bank Term Funding Program miatt a Federal Reserve annyi pénzt nyomtatott ki megint,
mint amit egész Covid alatt nyomtatott ki. Tehát itt pár nap alatt annyi pénzt nyomtatott ki, mint az egész Covid-ot átvésző időszakra szánt. És ezt ugye itt láthatjuk. Ugye hatalmas pénzeket. Tehát több mint a felét visszanyomtatta, amit kivont az elmúlt kamatemelések óta. Tehát elkezdődtek a kamatemelések tulajdonképpen, azóta itt azt látjuk, hogy visszanyomtatta konkrétan a felét ezeknek a likviditásoknak. Miért? Azért, hogy felkészüljön a legrosszabbra, és azt gondolom, hogy ez a pénz nem azért van itt, hogy quantitative easingként tekintsünk erre, hanem ez a pénz azért van itt, hogyha további bankok csődölnének be, akkor egy bankrunt kerüljenek el. Tehát az a bankrun azt jelenti, hogy az emberek ne pánikoljanak be, és a bankokban legyen fedezet. Viszont ez megint csak inflációhoz vezet, és ha inflációs hatásokat látunk a piacon, mi történik? Egyből a bitcoin jelez nekünk egy erős emelkedéssel. Jó, ugye holnap, illetve holnap után 28-án, 27-én mind-mind érdekes dolgok érkeznek, tehát ugye az L2-seket megnézzük, Arbitrum van, emelkedik TVL-ben nagyon erősen, tehát $3,85 milliárd a TVL, ami konkrétan a duplája lett, ha megnézzük a DeFi lamán, ugye eddig $1,75 milliárd volt, helyezkedett el Arbitrumon, most pedig ugye elkezdtünk pumpolni, emelkedni, most már $2 milliárd, ez alapján a elemző oldal alapján. Itt az L2 Biten azt látjuk, hogy a TVL, amit szerintem a market cap is benne van, nincs benne, ez 3,85, ha fölmegyünk az Arbitrumnak a token árára, azt is meg tudjuk tekinteni gyorsan. Ugye ezeket ingyen meg lehetett volna szerezni, ezeket a coinokat, tokeneket. Nekem az az elvárásom, hogy valahol 70 cent és $2,50 között lesz ennek a fair price-ja. Én ezt abszolút hosszú távra tartanám ki, és nagyon-nagyon, ez egy nagy event lesz holnap. 13:45-kor magyar idő szerint fogjuk tudni claimelni ezeket a coinokat, és utána mindenki azt csinál vele, amit akar. Abszolút egy nagy event. Ez egyik legnagyobb eventje lesz szerintem itt a kripto történelemnek, hiszen azt is mondták, hogy ez egyik legnagyobb airdropot szeretnék bevezetni. Nagyon-nagyon-nagyon kíváncsian várjuk. Jó. Nézzük is meg még a további. Még egy 10 perc. Jó, most szerintem berakok egy kis szünetet, aztán itt is leszek, egy 10 perc, addig mindenki maradjon vonalban, vagy amit szeretnek, foglalja össze a kérdéseit. Én azt látom, hogy kérdeztek Quanix-szel kapcsolatban is. Hát örülök neki, hogy végül is kimentették a projektet. Úgy tűnik, hogy a partnershipek kötődtek, amíg kötődnie kellett, tehát várjuk a következést, várjuk a folytatást. Mindenképpen egy pici bullish hangulat a piacban az nem fog ártani. Én nem mondom azt, hogy most, tehát én nem gondolom azt, hogy bull market lenne, tehát ez alapján, a cikk alapján egyébként azt mondják, hogy hiperinflációba léphet át az egész fiat rendszer. Én azt gondolom, hogy ezért attól, tehát azért maradjunk a realitás talaján, hogy $1 millió BTC meg egyéb dolgok, azért azt nem gondolnám. Viszont azt láttuk itt az elmúlt napokban, hogy ez a volumen, ami bejött Bitcoinba, az nagyon erős spot volumen volt. Tehát ezek a volumenek valós, nem leverage, nem tőkeáttét, nem egyéb, ezek valós spot vásárlások voltak. És ha megnézzük a USDT Treasury-t, akkor azt látjuk, hogy maga a USDT, tehát ugye Tether is minteli ki nagyon-nagyon szépen a tetheröket, ami azt jelenti, hogy valószínűleg oda lehelyeztek ugyanannyi US dollárt, és abból minteltek ki Tethert, tehát szeretnének bejönni cégek ide
és ez a március vége, ez egy érdekes. Én egyébként arra számítok, hogy abszolút meg fogjuk érinteni ezt a $30,000 szintet. A természetes feltevés az persze, hogy előtte lejövünk ezekre a Fibonacci szintekre, és onnan folytatjuk az útunkat, vagy pedig itt tényleg egy nagyon egyértelmű, egyenes irányú pump lesz. Tehát 9 perc múlva meg is látjuk azt, hogy a beszéd hogyan fog végbe menni, és utána azt gondolom, hogy egyértelműbben, vagy hát könnyebben fogjuk tudni ezt levezetni. Jó. Roland Kovács közül Pax Gold szerintem mennyire biztonságos? Pax Gold szerintem megnézhetjük gyorsan. Nekem pozitív véleményem volt, vagy pozitív véleményem voltam ugye Pax Goldról. Hát ez tulajdonképpen egy olyan formája az aranynak, amit itt digitális formában meg tudsz vásárolni, és nyilván kripto formájában. És ami nagyon jó ebben az, hogyha vagy hát nem örülnék neki, ha még több bank menne csődbe, nyilván az nem lenne jó nekünk, de valószínűleg sajnos ezek a szerkezetek törhetnek, és ha ezek a szerkezetek törni fognak, akkor azok a short pozíciók, amik ugye aranyon, ezüstön vannak, és általában a legtöbb bank ezt shortolja, akkor ennek az értéke fölmehet. De az arany tulajdonképpen nagyon erősen manipulálva van, jó ideje, és ezt tökéletesen látjuk azt, hogy nem csak tehát ugye JP Morgan, Goldman Sachs, tehát mind nagyon-nagyon komolyan tudják ugye néha kiengedni a gőzt, akkor kicsit fölmegy az ára, ha pedig ugye úgy gondolják, hogy le akarják nyomni, akkor pedig ugye sortolják nagyon erősen. Csaba most kérdezi, hogy az injektív protokollal foglalkozunk-e. Nem, én megpróbáltam a témakört inkább Ethereumra fókuszálni, és mindig a narratívákat nézzük, amik például itt vannak, ugye. Tehát aki nem tudta például megcsinálni az Arbitrum airdropot, annak mindenképpen ajánlom a figyelmébe. Ott vannak a videók, ZK Syncre nagyon-nagyon komolyan figyelnék, tehát ZK Sync is, Starknet is droppolni fog. Szerintem érdemes ezekkel foglalkozni. Na, még 7 perc, addig is rakok egy zenét. OBS, Spotify. Jó.
the past, not to sit under a tree and just think about something or other, or try to concentrate. When you observe that fear is you, if you separate yourself from that which you are looking at, Jó, visszatérve, itt vagyok. Na, még 2 perc, és kezdődik is ugye a beszéd. Nézzük végig. Most már én azt gondolom, hangot bevezetem nektek, hogy lássuk. Nagyon-nagyon kíváncsi vagyok a hangnemére, hogy mit fog mondani. Tehát ez a nagyon sok minden múlik, közben a csártok is meg vannak nyitva, és tényleg azt gondolom, hogy azt hiszem, hogy úgy fogom csinálni, hogy kirakom így, és akkor látjuk is az ármozgást. Mit csinál BTC? Mindjárt be is vezetem a hangot, hogy legyen gyönyörű szépen. Azok, akiknek ez ugye nagyon-nagyon sok minden fog múlni, és kíváncsi vagyok arra is, Ripple chartját is ide fogom tenni, nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, hogy Ripple milyen mozgásokat fog leadni. Szerintem Ripple-t is fogjuk látni mozogni most vagy ez alatt a beszéd alatt. Nagyon izgalmas. Ugyanígy, alul berakom a Ripple-t, fönt pedig ugye magát BTC-t, vagy fordítva. Ezt gyorsan beállítom. Jó, hangot beállítjuk, hogy legyen szépen hangja, halljátok a beszédet. És akkor mehet is. Na nézzük is, hangot beadom, és akkor itt egyértelműen fogjátok tudni hallani, hogy mit fog mondani, és akkor kommentáljuk majd. Már itt is van Jerome Powell. Nagyon büszke, hogy Jerome Powell szerintem nagyon-nagyon-nagyon ügyesen hozta le ezt az egész inflációs problémát. Banking sector. In the past 2 weeks, serious difficulties at a small number of banks have emerged. History has shown that isolated banking problems, if left unaddressed, can undermine confidence in healthy banks and threaten the ability of the banking system as a whole. Na, és akkor hozom is XRP-t és BTC-t egy képernyőre. Nézzük a mozgást. The Federal Reserve, working with the Treasury Department and the FDIC, took decisive actions to protect the U.S. economy and to strengthen public confidence in our banking system. These actions demonstrate that all depositors' savings and the banking system are safe. With the support of the Treasury, the Federal Reserve Board created the Bank Term Funding Program to ensure that banks that hold safe and liquid assets can, if needed, borrow reserves against those assets. Borrow reserves. Yep. This program, along with our long-standing discount window,
is effectively meeting the unusual mert funding mindenki needs jól that some látja, banks have faced XRP and és makes clear Bitcoin that local chart. liquidity in the Kíváncsi system vagyok. is available. Our banking system is sound and resilient with strong capital and liquidity. We will continue to closely monitor conditions in the banking system and are prepared to use all of our tools as needed to keep it safe and sound. In addition, we are committed to learning the lessons from this episode and to work to prevent events like this from happening again. Turning to the broader economy and monetary policy. Inflation remains too high and the labor market continues to be very tight. My colleagues and I understand the hardship that high inflation is causing, and we remain strongly committed to bringing inflation back down to our 2% goal. Price stability is the responsibility of the Federal Reserve. Without price stability, the economy does not work for anyone. In particular, without price stability, we will not achieve a sustained period of strong labor market conditions that benefit all. Bitcoin így be van állva, nem mozdul meg. Közben nézem a beszélgetés chat ablakot, aki szeretne be tud írni. 366 vagyunk a nézőtéren, viszont 127 like. Köszönöm. Na, ez szép. In contrast, activity in the housing sector remains weak. Levi fordít. Mindjárt hozzászólásom lesz. Szia Zoli! Ha minden hozzászólásom lesz, fogok mindjárt egy összefoglalót. Business fixed investment. Committee participants generally expect subdued growth to continue. As shown in our summary of economic projections, the median projection for real GDP growth stands at just 0.4% this year and 1.2% next year, well below the median estimate of the longer run normal growth rate. And nearly all participants see the risks to esés GDP lesz, growth mondják sokan. to the downside. Hát igen, az lehet. Yet the labor market remains extremely tight. Azért ne felejtjük el, hogy itt van ez a liquidity Job hipökünk. gains have picked up in recent months, with employment rising by an average of 351,000 jobs per month over the last 3 months. The unemployment rate remained low in February Ez at mondjuk jó. 3.6%. The labor Unemployment. force participation rate has edged up in recent months, and wage growth has shown some signs of easing. Várom a CBDC-s részt, még nincs. With job vacancy still very high, labor demand substantially exceeds the supply of available workers. FOMC participants expect supply and demand conditions in the labor market to come into better balance over time, easing upward pressures on wages and prices. The median unemployment rate projection in the SEP rises to 4.5% at the end of this year and 4.6% at the end of next year. Inflation remains well above our longer run goal of 2%. Over the 12 months ending in January, total PCE prices rose 5.4%, excluding the volatile food and energy categories. Excluding those, core PCE prices rose 4.7%. In February, the 12-month change in the CPI came in at 6%, and the change in the core CPI was 5.5%. Inflation has moderated somewhat since the middle of last year, but the strength of these recent readings indicates that inflation pressures continue to run high. Nézzük meg. The median projection in the SEP for total PCE inflation is 3.3% for this year, 2.5% next year, and 2.1% in 2025. The process of getting inflation back down to 2% has a long way to go and is likely to be bumpy. Bitcoin betöltött. Despite 28,000. longer-term inflation expectations appear to remain well anchored, as reflected in a broad range of surveys of households, businesses, and forecasters, as well as measures. XRP még nem reagált. The Fed's monetary policy actions are guided by our mandate. 25,000-től én megpróbálom meglongolni, de nem kell senkinek követni senkit. Are acutely aware that high inflation imposes significant hardship as it erodes purchasing power, especially for those least able to meet the higher costs of essentials like food, housing, and transportation. We are highly attentive to the risks that high inflation poses to both sides of our mandate, and we are strongly én is szakadásra számítottam őszintén szólva. At today's meeting, mivel we ezt raised the target range for the federal túl funds rate könnyű, by a quarter tehát percentage ezt point, le kéne bringing szedniük. the target range to 4.75% De nem muszáj, tehát nem tudhatjuk.
and we are continuing the piackészítőkre process of gondolok. significantly reducing our securities holdings. Since our previous FOMC meeting, economic indicators have generally come in stronger than expected, demonstrating greater momentum in economic activity and inflation. We believe, however, that events in the banking system over the past 2 weeks are likely to result in tighter credit conditions for households and businesses, which would in turn affect economic outcomes. Mindig ez szokásos volatility, amikor beszéd van. Mindig. And therefore too soon Már to tell how megszoktuk. monetary policy should respond. As a result, we no longer state that we anticipate that ongoing rate increases will be appropriate to quell inflation. Instead, we now anticipate that some Ugye alól additional Bitcoin, policy fönt firming pedig may be XRP. appropriate. Még nem beszéltünk We will closely a monitor CBDC incoming data and témájáról. carefully assess the actual and expected effects of tighter credit conditions on economic activity, the labor market, and inflation. And our policy decisions will reflect that assessment. In our SEP, each FOMC participant wrote down an appropriate path for the federal funds rate based on what that participant judges to be the most likely scenario going forward. If the economy evolves as projected, the median participant projects that the appropriate level of the federal funds rate will be 5.1% at the end of this year, 4.3% at the end of 2024, and 3.1% at the end of 2025. These are little changed from our December projections, reflecting offsetting factors. These projections are not a committee decision or plan. If the economy does not evolve as projected, the path for policy will adjust as appropriate to foster our Ugye azok maximum számára, akik price stability az goals. előadás fontos az elején, az nyugodtan tekerje vissza, ez és meghallgatjuk, reagálunk rá, aztán hozunk egy konklúziót, kíváncsiak leszünk a piac reakciójára. We remain committed to bringing inflation back down to our 2% goal and to keep longer-term inflation expectations well anchored. Reducing inflation is likely to require a period of below-trend growth and some softening in labor market conditions. Restoring price stability is essential to set the stage for achieving maximum employment and stable prices over the longer run. To conclude, we understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. We at the Fed will do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals. Thank you. I look forward to your questions. Nem volt annyira vészes, szerintem elég lightos volt. Most jön a kérdés. Ez kérdezz felek, ez mindig több nyomatékot tud adni a dolgoknak. And that deposit flight among mid-sized lenders in particular has ceased. Thanks. So I guess our view is that the banking system is sound and it's resilient. It's got strong capital and liquidity. We took powerful actions with Treasury and the FDIC, which demonstrate that all depositors' savings are safe and that the banking system is safe. Deposit flows in the banking system have stabilized over the last week. And the last thing I'll say is that we're undertaking a thorough internal review that will identify where we can strengthen supervision and regulation. Okay, just a quick follow-up. I mean, given all of the stress and the uncertainty that you've also alluded to in the statement, how seriously was a pause considered for this meeting? So we did consider that in the days running up to the meeting, and you see the decision that we made, which I'll say a couple things about. First, it was supported by a very strong consensus, and I'll be happy to explain why. And really it is that the intermeeting data on inflation and the labor market came in stronger than expected, and really before the recent events, we were clearly on track to continue with ongoing rate hikes. In fact, as of a couple of weeks ago, it looked like we'd need to raise rates over the course of the year, more than we'd expected at the time of the SCP in December, the time of the December meeting. We are committed to restoring price stability, and all of the evidence says that the public has confidence that we will do so, that we'll bring inflation down to 2%. Ugye ez mondjuk, hogy 2% hozzák az inflációt hosszú távon, de hiszem haladnak, de nem. A mellékhatások nem jók ugye a banki szektorban, ahogy szakadnak be a dolgok, tehát ez így nem fenntartó hosszú távon. Such a tightening in financial conditions would work in the same direction as rate tightening. In principle, as a matter of fact, you can think of it as being the equivalent of a rate hike, or perhaps more than that. Of course, it's not possible to make that assessment today with any precision whatsoever. So our decision was to move ahead with a 25 basis point hike.
and to change our guidance, as I mentioned, from ongoing hikes to some additional hikes may be, some policy firming may be appropriate. So going forward, as I mentioned, in assessing the need for further hikes, we'll be focused, as always, on the incoming data and the evolving outlook, and in particular on our assessment of the actual and expected effects of credit tightening. Credit tightening. Mm-hmm. Mr. Chairman, can you explain the difference between Aki unja a ongoing műsor, rate nyugodtan nézze increases vissza, and majd megy. firming? A végén egy Does konklúziót firming úgy is fogunk imply tudni a rate hozni, increase aztán per se, or could azt policy végig kell come néznünk, without you increasing rates? és akkor folytatjuk a No, I think dolgainkat. it's meant to refer to our policy rate. Really, I would focus on the words may and some, as opposed to ongoing. So we clearly were, what we were doing there was taking on board trying to reflect the uncertainty about what will happen. I mean, it's possible that this will turn out to have very modest effects. These events will turn out to be very, very modest effects on the economy, in which case, and inflation will continue to be strong, in which case, the path will might look different. It's also possible that this potential tightening will contribute significant tightening in credit conditions over time, and in principle, if that means that monetary policy may have less work to do. We simply don't know. So, Do you have concerns that the hike you did today could further exacerbate the problem in the banks? no, I mean, with our monetary policy, we're really focused on macroeconomic outcomes. In particular, we're focused on this potential credit tightening and what can that produce in the way of tighter credit conditions. I think when we think about the situation in the banks, we're focused on our financial stability tools, in particular our lending facilities, the discount window, and also the new facility. Nick Timmeros of the Wall Street Journal. Chair Powell, in your testimony 2 weeks ago, you had indicated you thought the terminal Ugye az rate érdekes, hogy would be pont a higher on the testimonialról van most szó. A sector. testimonial alatt, ahol And I is realize there's a lot of utalt uncertainty, but digital can currency you paymentekre explain at all láttuk to what ezt extent az XRP your forecasts or those of your kiemelkedést colleagues or először. those of the board staff incorporated today a material tightening of credit availability because of the stress in the banking sector, or are you waiting to see it in the data Nézzük meg before Dixit is. you incorporate that potential tightening into your forecasts? So, we've just come from an FOMC meeting, and the people who write the minutes will be very carefully counting. But I'll tell you what I heard. Dixi esik, What I aha. heard was significant number of people saying that they anticipated there would be some Kezdjük tightening of elveszíteni a credit conditions, and that would 0,6-os really have the same fibet effects Dixit as our tekintve, policies do. és ugye itt And that therefore they were 0,86-oshoz including that jövünk in their le. assessment. Az nem jó, It turned out az not to be the case that in principle you'd need de more erre rate számítottunk, increases. 25 So some people did BPS-nél arra reflect gondoltunk, hogy that, úgyis ez, hogy in sajnos their gyengülni fog, vagy hát in their SEP forecast. ez nekünk jó kriptót tekintve, hogy gyengül a Dixi, de ez még lehet egy fake out lefelé, tehát ez... Én úgy néztem, hogy ez egy ABC lesz felfelé egyébként ide, 108-ra. December De was a lehet, good hogy place nem. to start, and we wound up with very similar outcomes for December. Egyre valószínűtlenebb a In a way, dollár the early Dixi-nél az, hogyha in ezt the first part, nem the first tartjuk meg, 5 akkor weeks of the valószínűleg nem fog intervening period fölmenni, szóval én így pointed to látom ezt. stronger inflation and stronger labor market, so that pointed to higher rates, and then this latter part kind of the possibility of credit conditions tightening really offset that effectively. To follow up, have you Ilyenkor considered egyébként nem all the ajánlatos primary kereskedni, tool ilyenkor ebben a funds pillanatban. is Tehát going to ez, be enough to ez a sustain the kind of csop, ami megy, az conditions abszolút nem. that you believe nem will be ajánlatos necessary szerintem. without doing significant damage to the banking sector. Have you, for example, considered changing Túl reserve hot power. requirements, selling assets out of the system, open market account, as a way to better achieve tighter financial conditions that don't accelerate deposit erosion, for example, from banks? We know that we have other tools in effect, but no, we think our monetary policy tool works, and we think, many banks, our rate hikes were well telegraphed to the market, and many banks have managed to handle them. Hi, Victoria Guida with Politico. I wanted to ask, you, along with the FDIC and the Treasury, the Fed Board decided to invoke the systemic risk exception to allow uninsured depositors to be protected at these two banks. And I was just wondering if you could speak to
why that decision was made. Was it purely a confidence issue, or was there a concern that there would be some sort of economic contagion or financial contagion from the failure of these banks? The issue was really not about those specific banks, but about the risk of a contagion to other banks and to the financial markets more broadly. That was the issue. Okay, and then can you also, just to follow up, can you speak to the role that you will be playing in the Fed's internal investigation on its supervision and regulation? So Vice Chair Barr is of course leading that review, and he's responsible for it in his capacity as Vice Chair for Supervision. Ami nem tetszik, és long-term bearish az, hogy ezt a 2%-os célt nagyon gyakran előhozza, tehát az egy kicsit érdekes. And so what we did was early Monday morning we sat down and said, let's do this, and he was obviously going to lead it in his capacity. So I don't, you know, my role was to announce it, and I get briefed on it, but I'm not involved in the work of it. Hi, Chair Powell, Howard Schneider from Reuters. So I want to go back to your February press conference. You mentioned the word disinflation, I believe, 9 or 10 times, a process that you felt was, I forget the word you used, but gratefully underway or something like that. Is disinflation still occurring in the U.S. today? Yes, I mean, what actually happened, Howard, was I got the question 12 times. So maybe it's a feature, not a bug. But but yeah, absolutely. Absolutely the same. The story is intact. So it's really three parts, right? Goods inflation's been coming down now for 6 months. It's proceeding more slowly than we would have liked, but it's certainly proceeding. Housing services is really a matter of time passing. We continue to see the new leases being signed at much lower levels of inflation. So that's 44% of the core PCE index, where you've got a story that's ongoing. Where we didn't have in February, and we still don't have now, is a sign of progress in the non-housing services sector, and that is, you know, that's just something that will have to come through softening demand, and perhaps some softening in labor market conditions. We don't see that yet, and that's of course 56% of the index. So the story is pretty much the same. I will say that the inflation data that we got, to your point, really pointed to stronger inflation. If I could follow up on that, I was curious why you don't see more coming from the credit crunch, because it seems to me that's something that you'd actually welcome to a degree and expect. And are you not seeing more coming from that because you don't know, or because you just don't want to have another round of wishful thinking? So it's really just a question of not knowing at this point. There's a great deal of literature on the connection between tighter credit conditions, economic activity, hiring, and inflation. Very large. Nagyon-nagyon esik. The question is, how significant will this credit tightening be, and how sustained will it be? That's the issue. Ami nem, we don't really see it yet. Ezt a support zónát kezdi elvesztíteni, ezt people are publishing estimates, and it's very kind of rule of thumb guesswork almost at this point. But we think it's potentially quite real, and that argues for, you know, being alert as we go forward, as we think about further rate hikes. For us, we'll be paying attention to the actual and expected effects from that. Gina. Hi, Chair Powell. Gina Smilek from the New York Times. Thank you for taking our questions. I wonder if you could talk a little bit, I know that you've got your internal review coming, but I wonder if you could talk a little bit about what you think happened with oversight at Silicon Valley Bank, and whether this suggests that something about regulation and supervision needs to actually change going forward. And I wonder, you know, how can the American people have confidence that there aren't other weaknesses out there in the banking system, given that this one got missed, as you noted? So let me say what I think happened. Most van szó, hogy a bankokról, hogy hogyan is történt ez az egész. So at a basic összeomlás Silicon Valley Bank management failed badly. They grew the bank very quickly. They exposed the bank to significant liquidity risk and interest rate risk. Didn't hedge that risk. We now know that supervisors saw these risks and intervened. We know that the public saw all this. We know that SVB experienced an unprecedentedly rapid and massive bank run. So this is a very large group of connected depositors, concentrated group of connected depositors, in a very, very fast run, faster than the historical record would suggest. So as for us, so
for our part, we're doing a review of supervision and regulation. My only interest is that we identify what went wrong here. How did this happen is the question. What went wrong? Try to find that. We will find that. And then make an assessment of what are the right policies to put in place so that it doesn't happen again, and then implement those policies. It would be inappropriate for me at this stage to offer my views on what the answers might be. You know, I simply can't do that. Vice Chair Barr is leading this, and I think he's testifying next week, so, but that will be up to him. So that's really where it is. You know, the review is going to be thorough and transparent. It is clear, really to your last question, it's clear that we do need to strengthen supervision and regulation. And I assume that you know, there will be recommendations coming out of the report, and I plan on supporting them and supporting their implementation. Sorry, and the final point, you know, can we feel confident that these weaknesses don't exist elsewhere, given that they got missed at this bank? These are not weaknesses that are at all broadly through the banking system. This was a bank that was an outlier in terms of both its percentage of uninsured deposits and in terms of its holdings of duration risk. And again, supervisors did get in there, and they were, as you know, obviously, you know, they were on this issue, but nonetheless, this still happened. And so that's really the nature of the interview. Of the review, is to discover that. Michael McKee from Bloomberg Radio and Television. You've been very consistent in saying that the Fed would be raising interest rates and then holding them there for quite some time. Following today's decision, the markets have now priced in one more increase in May, and then every meeting the rest of this year, they're pricing in rate cuts. Are they getting this totally wrong from the Fed, or is there something different about the way you're looking at it, given that you're now thinking that moves might be appropriate as opposed to ongoing? So we published an SEP today, as you will have seen, and it shows that basically participants expect relatively slow growth, a gradual rebalancing of supply and demand. A végén hozzászólok, abszolút, persze, most csak végighallgatom, hogy mi lehet itt a további irány. Azt próbálom kitalálni én is. I would just say, as always, the path of the economy is uncertain, and policy is going to reflect what actually happens rather than what we write down in the SEP. But that's not our baseline expectation. Well, if I could follow up and ask, as you look forward into the rest of the year here, are you saying that what you see and the 5.1% basically consensus is based on it will be sufficiently restrictive, or is it leavened by the idea of you don't know what's going to happen? In other words, what should people think about in terms of how the Fed thinks about how far it is from the terminal? It's going to depend. Remember, we're looking, for purposes of our monetary policy tool, we're looking at what's happening among the banks and asking, is there going to be some tightening in credit conditions? And then we're thinking about that as effectively doing the same thing. Steve kérdezi, miért nézzük XRP-t? XRP-t azért nézzük, mert ha kitérünk a digital currency paymentekre, akkor nagy valószínűséggel XRP-t kéne néznünk, hogy reagál-e, mert eddig mindig reagált, az elmúlt beszédeket tekintve, tehát a testimonial is egyébként. Mert ugye a CBDC-k témájában fontos szerepet játszik az XRP. Abszolút. In the meantime, you know, and obviously at the end of the day, we will do enough to bring inflation down to 2%. No one should doubt that. Go to Rachel Siegel. Hi, Chair Powell. Rachel Siegel from the Washington Post. Utolsó kérdés. Most ugye folyamatosan arról kérdezgetik, hogy a bankok, Silicon Valley Bank miért és hogyan omlott össze, miért, mit terveztek ezzel, milyen megoldásokat, és egyéb ilyen. Nagyon idegesnek tűnik nekem Magyarom egyébként. Mint a nyomás alatt lenne. Mint gondolom mindig abban van, de most kifejezetten nyomás alatt van. Resilient, it's well capitalized, and I really don't see that as at all analogous to this. Another question: would you be open to an independent investigation separate from the Fed's probe? I welcome
it's 100% certainty that there will be independent investigations and outside investigations and all that. So we welcome, when a bank fails, there are investigations, and of course, we welcome that. Thank you, Mr. Chairman. Edward Lawrence from Fox Business. Inflation has been rather sticky, so do you need help from the fiscal side to get inflation down faster? We don't assume that. We don't give advice to the fiscal authorities, and we assume that we take fiscal policy as it comes to our front door, stick it in our model along with a million other things, and we have responsibility for price stability. The Federal Reserve has responsibility for that, and nothing is going to change that. So we will get inflation down to 2% in time. And if I can follow on that, but they're working, the spending that's happened is working against what you are doing, right? So it's prolonging inflation? You know, if you have to look at Kérdezik, hogy a prolongálás, ami most a pénznyomtatást illeti, az most ellene megy annak, amit eddig el akartak élni, vagy ez ettől függetlenül megoldható lesz az inflációs probléma. És itt ugye kincstári beavatkozásokat próbálják ugye kideríteni, hogy ez a nyomtatás az most milyen kihatásokkal lehet itt. Hi, Chair Powell. Neil Irwin with Axios. Two questions about aspects of the government's response on Silicon Valley Bank 2 weekends ago. First, why is this new bank funding facility done under Emergency 13.3 authority as opposed to expansion of the discount window, changing the terms of the discount window that's been around a long time? And second, can you discuss the Fed's role in the FDIC guarantee of uninsured depositors and why there's $143 billion on your balance sheet last week supporting that deposit guarantee? Sure. So 13.3 seemed like the right. We have a little more flexibility under Section 13.3. We've done quite a lot under the discount window as well. We needed to do a special facility that was designed a certain way, so we did it under 13.3. Really no magic to that. It's only available in unusual and exigent circumstances, and it has to meet certain requirements, but it seemed to be the right place. So with the FDIC, we're lending to the, in effect, we're lending to the bridge bank. So that's where the funds came from, and it's a loan that's 100% guaranteed by the FDIC, so there's no risk in it for us. Thank you, Chris Rugaber, Associated Press. Utalti az FDIC-től jött a pénz, amiből a bankokat szeretnék kisegíteni. És most a kérdés, az FDIC honnan kapta a pénzt? Tehát nyilván a Federal Reserve. Do you feel, though, that if inflation remains high, you'll be able to resume additional hikes as needed, or have you somewhat tied your hands here with these signals about rate hikes coming to an end? No, absolutely not. No, if we need to raise rates higher, we will. I think for now, though, as I've mentioned, we see the likelihood of credit tightening. We know that can have an effect on the macroeconomy, on demand, on labor market, on inflation, and we're going to be watching to see what that is. And we'll also be watching what's happening with inflation and in the labor market. So we'll be watching all those things, and of course we will eventually get to tight enough policy to bring inflation down to 2%. We'll find ourselves at that place. Hi, Chair Powell. Thanks for taking the question. Kyle Campbell with American Banker. I have a couple questions about the balance sheet. First of all, I'm curious at what point the financial supports that the Fed is extending through the discount window and through its enhanced lending facility might be at odds with the objective of reducing the balance sheet. And I'm also curious what your thoughts are on not just the availability of reserves, but the distribution of them throughout the banking system, and at what point you might be concerned about it being scarce for certain banks. So people think of QE and QT in different ways, so let me be clear about how I'm thinking about these recent developments. So the recent liquidity provision that has increased the size of our balance sheet, but the intent and the effects of it are very different from when we expand our balance sheet through purchases of longer-term securities. Large-scale purchases of long-term securities are really meant to alter the stance of policy by pushing up the price and down the rates, longer-term rates, which supports demand through channels we understand fairly well. The balance sheet expansion is really
temporary lending to banks to meet those special liquidity demands created by the recent csak tensions. temporálisan It's not intended to akarják a directly pénzt alter the odaadni a stance of bankoknak, monetary de ez policy. nem egy We do believe that it's valós. working. It's having its intended effect of bolstering Tehát olyan, mint a confidence in kölcsönt the banking adnának a system, bankoknak. and Erre thereby akar utalni, hogy forestalling ezért what might így otherwise akarják have been an kimenteni a abrupt bankokat, hogy ez egy and temporális outsized kölcsön. tightening in financial Erre akar conditions. So mutatni. that's working. In terms of the distribution of reserves, we don't see ourselves as running into reserve shortages. We think that our program of allowing our balance sheet to Ez egy nagyon hosszú run stream, off tehát aki most jelentkezik be, mindenképpen predictably and nyugodtan passively menjen vissza is working. az elejére, vagy a végére, majd a And, of konklúzió course, részre. we're always prepared to Tehát lesz egy change that as konklúzió that rész, changes, és but we akkor don't majd see any evidence that that's changed. elbúcsúzom tőletek. Addig ezt végignézzük. Hi, Chair. Katerina Saraiva with Bloomberg News. The minutes of the January-February meeting, the last meeting, indicate that you discussed the possibility of runs on non-bank financial institutions and the impact of large unrealized losses on bank portfolios. Can you talk a little bit more about that discussion, kind of what was talked about in light of that? And then why didn't the Fed, do anything about that at that point to ultimately prevent, what happened this month? I mean, to be honest, I don't recall the specifics of that. It's quite an interesting 7 weeks, but I will tell you though that there have been presentations about interest rate risk. I mean, it's been in all the newspapers. It's not a surprise that there are institutions that have had unhedged long positions in long duration securities that have lost value as longer term rates have gone up due to our rate increases. So that's not a surprise. I think, as you know, as it is now on the public record, the supervisory team was apparently very much engaged with the bank repeatedly and was escalating, but nonetheless what happened. And so that's really the purpose of one way to think about the review that Vice Chair Barr is conducting, is to try to understand how that happened and try to understand how we can do better and what policies we need to change. I mean, one thing is the speed of I'll come back to that, the speed of the run, it's very different from what we've seen. Ami érdekes, azt mondta, hogy 25 bázispont az bikás lenne. Most ugye arra utal, hogy nem lesz no rate cuts this year. Tehát ez érdekes. Whether or not the board knew about these escalations by the examiners in San Francisco? I will have to come back to you on that. Yeah, I don't know. Simon Urbanovich with The Economist. Thank you very much. Chair Powell, you've stated twice today that all depositors' savings in the banking system are safe. Are you saying that de facto deposit insurance covers all savings? Shouldn't Congress have a say in that? And just by way of example, if a bank with less than $1 billion in assets failed, are you promising to bail out all of its depositors? Thanks. Well, I'm not saying anything more than I'm saying. So, but what I'm saying is you've seen that we have the tools to protect depositors when there's a threat of serious harm to the economy or to the financial system, and we're prepared to use those tools. And I think depositors should assume that their deposits are safe. Go to Greg Robb. Thank you, Chair Powell. Greg Robb from MarketWatch. I was wondering if you could give us a little bit more color. You gave just a little bit of color. You said during the first week of the Silicon Valley weekend, you said the question you guys asked was, how did this happen when you saw Silicon Valley Bank? So I was wondering if you could go to the Credit Suisse merger. I mean, wasn't that the big gorilla in the room? Didn't you breathe a sigh of relief when that merger happened? Thanks. Sure. So, that was really the Swiss government. We, of course, were following it over the course of the weekend, and we were engaged with their authorities in the way that you would expect, all the ways that you would expect. It seems to have been a positive outcome in the sense that the transaction was agreed to, and it has been the markets have accepted it, and it seems to have gone well. And I think there was a concern that it might not go well. So coming into the middle of this week, yes, I would say that has gone well. So far. Nicole. Hi, thank you, Chair Powell. Nicole Goodkind with CNN Business.
In the summary of economic projections, the FOMC sees the unemployment rate increasing to 4.5% this year. I'm wondering how you anticipate preventing this from snowballing while using the admittedly blunt tools at your disposal. So that's an estimate of what will happen as demand slows and as conditions soften in the labor market. And it's a highly uncertain estimate. And I mean, there's really, we have to bring inflation down to 2%. The costs of bringing it down, there are real costs to bring it down to 2%, but the costs of failing are much higher. And if you read your history, as I'm sure you have, you can see that if the central bank doesn't get inflation back in place, make sure that inflation expectations remain anchored, you can have a long series of years where inflation is high and volatile, and it's hard to invest capital. It's hard for an economy to perform well, and we're looking to avoid that, and and to get back to where we need to be, back to where we were for a quarter century, and get there as quickly as we can. Historically, it's been hard to contain unemployment, and the question is, do you worry about some sort of snowball effect, and how do you factor that into your projections and your thoughts? It depends on whether so recessions tend to be nonlinear, and so they're very hard to model. The models all work in a kind of linear way. If you have more of this, you get more of that. Hogy szakadás történik. When a recession happens, the reactions tend to be nonlinear, and that's what we don't know whether lényeget kivéve, amit mondott, hogy a 25, tehát mi azt hittük, hogy 25 bázispont az milyen bullish. Na most, amit itt látunk, az az, hogy igazából a rate cuts ebben az évben kizártnak tűnik, vagy tűnhet. We've had very strong labor markets through these long expansions that we've had. 4 of the 5 longest, or 3 of the 4 longest expansions in U.S. history have been really since the high inflation period. And the reason was inflation wasn't forcing the central bank to come in and stop an incipient or an expansion. You can have very, very long expansions without high inflation, and we had several of those, and they're very good for people. You see late in an expansion, you see low unemployment, you see the benefits of wages going to people at the lower end of the wage spectrum. It's just a place that we should try to get back to. Hi, Chair Powell. Jean Young with Market News. I just wanted to ask, with all the events of the past 2 weeks, do you still see a possibility of a soft landing for the U.S. economy? Mindig erre a 2%-ra akar visszatérni, szóval szerintem esni fogunk. Nekem ez a véleményem. Úgy tűnik nekem. Nagyon az irány. It's hard for me to see how they would have helped the possibility, but I guess I would just say it's too early to say whether there really have been changes in that. Muszáj emelni. The question will be how long this period is sustained. The longer it's sustained, then the greater will be the likely declines in or tightening in credit standards, credit availability. So we'll just have to see. I do still think, though, that there's a pathway to that. I think that pathway still exists, and we're certainly trying to find it. Hi, Chair Powell. Nancy Marshall-Genzer with Marketplace. Just wondering how many financial institutions have been issued matters requiring attention or matters további kamatemelés. immediate Abszolút attention, ez a mondani citations való at this lényege How igazából. many? I don't know. But those are serious regulatory, particularly immediate attention. That's and I guess there were 6 of them. So. And getting to the seriousness of it, how are you going to ensure that banks comply with these citations, take them seriously? How will you enforce them? That is a great question, and is right in the heart of what the review will be doing under Vice Chair Barr's leadership. So I think that's what you think about. What can we do to make sure? But again, that's not for me to answer today. So you have specific thoughts on that? Well, I see. If I did, I wouldn't share them, because I really, this review's going on. And I want nothing other than us to find out what happened and why, figure out what we can do to do better, and then implement those changes. That's all I want. It's for me to be
giving you my half-formed or partially informed thoughts, you know, it just isn't appropriate. There's a real serious review going on with people from all over the Federal Reserve System who are not connected to this, you know, to this work, not connected to this bank, and under again Vice Chair Barr's leadership, and I'm confident that it will produce a satisfactory result. Okay, we'll go to Jennifer for the last question. Thank you, Chair Powell. Jennifer Schonberger with Yahoo Finance. Curious, how do you view financial conditions right now? If credit becomes expensive enough, choking off growth, as you said you're watching for, would that situation warrant a rate cut? What situation would warrant a rate cut? And have the bank failures prompted any discussion around changing the implementation of the balance sheet runoff? Thank you. So we haven't really talked about changing the balance sheet implementation. That's not something we've discussed yet. As I mentioned, we're always willing to change that if we conclude that it's appropriate, but we're really not seeing any signs there. Sorry, then the question before that was, just give me a... Curious how you view financial conditions now, and if Yeah, credit okay. were to tighten enough, if that would prompt a rate cut. So financial conditions seem to have tightened, and probably by more than the traditional indexes say, because the traditional indexes are focused a lot on rates and equities, and they don't necessarily capture lending conditions. So we think that, though. So there are other measures which if they're focused on, you know, bank lending conditions and things like that, they show some more tightening. The question for us, though, is how significant will that be, and how, you know, what will be the extent of it, and what will be the duration of it, and then, you know, once you know that, there's a fair amount of research about how that with broad uncertainty bands, how that works its way into the economy over what period of time. And so, you know, so we'll be looking to see the first part of that, like how serious is this, and how does it look like it's going to be sustained? And if it is, you know, it could easily have a significant macroeconomic effect, and we would factor that into our policy decisions. I mentioned with rate cuts, rate cuts are not in our base case. Rate cuts is not in our base case, so tehát nem szeretnék. Nem, hosszú távon nem pozitíva. Ránk nézve, kripto brózokra nézve ez a hír. Nagyon nagy volt a nyomás alatta, úgy tűnik, tehát Jerome Powell befejezte a beszédet. Fú. Igen. Nem az eufória jött elő, de pontosan ezért mondtam azt, hogy elég veszélyes lenne most bármilyen pozíciót nyitni ebben a range-ben. Tehát ugye erről beszéltünk itt a tagsági oldalon, hogy ezek az ilyen napok, az ilyen beszédek, az ilyen liquidity heatmapek, amit a piackészítők alaposan kihasználnak, ezek mind-mind érdekes tényezők lehetnek itt a piacon, és főleg egy ilyen alacsony likviditással rendelkező helyzetben, mint a mostani, ez tényleg nagyon-nagyon-nagyon nehéz előre meghatározni. Tehát én azt látom, hogy most inkább shortra áll a széna, de, mint mondtam nektek, ami szerintem itt megfoghatja magát BTC-t, az abszolút $25,000, illetve ezek a FIB szintek, amikről már ugye beszélgettünk, tehát visszatérve BTC USDT-re, tehát én úgy gondolom, hogy ezt árasztuk be, de továbbra is sajnos, amit láttam most ugye magától, Jerome-tól, az nem ad okot semmi olyan dologra, hogy most itt nagyon overwhelmingly bullish-ak legyünk, tehát overwhelmingly, tehát hogy túlságosan is bikásak legyünk. Szóval mert láttuk azt, hogy a fiat valuta rendszer mennyire instabil, mennyire sebezhető, tudtuk azt, hogy a kamatemelésekkel ezek valószínűleg valamikor el fognak törni, tehát ezek az instrumentek, tehát ezek a szerkezetek, mint maga a banki rendszer, fiat valuta rendszer, ezeknek a hatására sajnos törnek, de úgy tűnik nekem, hogy Jerome nem szeretne itt bármit hosszú távon javítani, szóval én sortolok most, és majd meglátjuk, hogy hogyan tovább.
Aztán onnantól kezdve, hogyha lejöttünk azokba a fontos FIB szintekre BTC-nél, akkor el kell gondolkodnunk, vagy átgondolhatjuk azt, hogy long. Ugye ez sajnos nagyon-nagyon gyakori itt ebben a piacban, hogy hirtelen mindenkit el akarnak vinni egy irányba, hogy igenis bullish a piac, és akkor most megyünk föl, aztán pedig egyszerűen csak az ellenkezője történik. Ugye itt nagyon sok olyan hír is kijött, mint hogy ugye CZ $1 milliárd kriptót szeretne vásárolni BUSD-ből. Nem nagyon volt szó a CBDC-kről most, tehát ezt nem nagyon hallottuk ebben a beszédben, tehát itt XRP-nak a csártyát sem nagyon láttuk mozogni fölfelé, pedig azt hittem, hogy igen. Ettől függetlenül pedig én azt gondolom, hogy lehetnek itt hype ciklusok, lehetnek itt pozitív dolgok, de itt összességében sajnos azt látom, hogy hosszú távon semmi olyan szándék nem volt, hogy most itt a pivot felé, tehát a kamatnak tehát a neutralizálásához haladjunk. Szóval köszönöm szépen, hogy velem tartottatok ebben a livestreamben. Remélem, hogy tetszett mindenkinek, és én azt gondolom, vagy hát azt remélem, hogyha tetszett, akkor ezt mindenképpen megköszönöm, hogyha belájkolnátok. Vigyázzatok magatokra, legyen szép estétek, és sziasztok! Csaba Tátrai visszatérően ugye azt szeretné üzenni, hogy a pivot után történelmileg sosem volt emelkedés, hanem mindig esés volt. Ebben abszolút igazat adok neked, ez egyébként többször is témája volt a videóknak, tehát a pivot után általában még egy 10-20%-ot szokott esni a hagyományos tőzsde, tehát az abszolút, abban abszolút igazat adok neked. De a pivot előtti hírek, az a csökkenés a kamatoknak az bitcoinnál nagyon-nagyon-nagyon pozitív ugrás szokott jelenteni, amit most is láthatunk. 25 bázispontot árazott be a piac, szimplán ennyit láthattunk, és most ennek a overwhelmingly bullish hangulatnak úgy tűnik egy pici korrekcióját láthatjuk, tehát ez a korrekció abszolút egészséges. Kíváncsi vagyok, hogy ezekre a FIB szintekre, amiket itt láthatunk, hogyan fog reagálni BTC, megpattan-e róluk, avagy sem, vagy esünk le ezekre az alsóbb szintekre, amit ezt a videó elején is mutattam nektek. Tehát köszönöm szépen nektek! Rövid távon csak a printelés, tehát a még több pénznyomtatás fogja tudni megmenteni a bikás hangulatot. A printelés, tehát a pénznyomtatás pedig hiperinflációt hozna, szóval minden áron, Powell beszédéből azt tudtuk kivenni, hogy minden áron el szeretné kerülni a hiperinflációs hatást, tehát ő ezt az ő keze alatt nem fogja engedni, hozni. Köszönöm szépen akkor figyelmet, vigyázzatok magatokra, és most akkor tényleg elköszönök, sziasztok!